Most megkérdezzük Matu Ferencet, hogyan dugasztjuk be ezt a gépet. Hát, itt ez a kis kar. Itt rajta találhatunk egy kis gombot, amit az ujjunkkal, azaz rátesszük az ujjunkat, és megérintjük, ezáltal megszakítja az áramellátást, és így beduglik a gépsárkány. Hát ennyi lenne. Akkor újra adásban van két visszapillantótükrünk, amin találhatjunk egy két fény visszaverőt, ugye? Akkor itt a lámpa. Van elől-hátul találhatunk rajta fényszórókat. Itt a kapcsoló rajta. A lámpa mögött találhatjuk a kapcsolót. Akkor itt a tartály. Ugyebár nagyon szépen elhelyezték, hogy ha feltesszük ide a lábunkat, akkor ugyebár 45 km-es sebességgel is mehetünk. Mert a szélellenállás. Akkor tettek rá egy benzincsapot, ugyebár most rendesen van, akkor egy szivatót, hideggyújtást, akkor itt a 49 köbcentis motor, a lelke, a hengerfej. Ez a kuplung. Ez a lelke. Akkor tettek hátra egy nagyon jó dolgot. Mi található benne? Ebbe egy pumpát találhatunk, amit most nem nincs benne, mert ugyebár nagyon régi moci, de ide tesszük be a pumpát, ugyebár ha leenged a gumi. Na, ezt lezárjuk. Akkor találhatunk két csavarhúzó tartót, vagy akármit beletehetünk, ami ugyebár elfér benne. Ez az új tip, ugye már nem hajtós babetta, hanem a berúgós féle, az új. Most kihajtjuk a berúgót és berúgjuk. Akkor tette, ez már az új rúgókkal van felszerelve, tartfüggesztéssel. Minden. Tehát ennyi lenne az ülés, egy kicsit kopott szakasz, tehát megteszi a kis gépsárkány. Hát ez lenne az én gépsárkányom, ugyebár a súlya megfelel 70 kilónak, 78 kb. És hát nem tudok mit mondani róla, kétsebességes, ugyebár automata sebváltós, égszíjas motorral. Hát fékkarok azok vannak, ugyebár első-hátsó fék, mind a kettő fog, el van szerelve, kipufogó. A hangtompítót kivettem, ezáltal növeltem a teljesítményt a motornak, ezáltal a hangja is szebb lett. Hát ennyi lenne a motorról, ott egy sáros, ugyebár megtúráztattuk a kicsikét, de hát ez jár ezeknek a 49 centis gépeknek. Begyújtja? Hát lehet. Ugyebár ilyen nagyon szép a hangja, alapgáz is nagyon szépen jár, most állítottam